Halló, üdvözlet mindenkinek! Megérkeztünk újra Metal Gear. Túl vagyunk a boss harcokon, aztán most már csak itt a raktárba kell magamat átverekedni, és hogyha minden igaz, lassan már Metal Gear lesz majd az ellenfelük. Vagy egy Luke. Pedig csak visszamentem a HP-ért. Ez jó. Nekem is kellene ide egy számláló. Mint a szószjátékosoknál. Ki mennyiszer adja be a pacskát, úgy kéne itt átmenni, hogy igen, itt meg már eléggé sok, hogyha az a villogó cucca, az mind azt mutatja nekem, hogy az olyan, ami rám fog lőni. Hát jó, 9 alkalma van. Az szép. Jó. Ó, hogy tényleg. Akkor menjünk be ide, de ott is el lehetett volna menni, csak nem akarok ott összetörni, mert akkor lelőnek, meg ki tudja azt, hogy mennyire fogyó ez a gránát. Mondjuk akkor lehet, hogy nem is ezzel kéne tovább menni. Tegyük el. Jó a biztonság. Na, visszakapom a középső. Hát az már ott akkor megvan a Metal Gear, jó? Jó vagy monstrum. Igen, azt látom, hogy a kamera arra akartak egyre a figyelmet, hogy nézzem, hogy mekkora az ő. Oké, szereztem olyan gránátot, ami azért kiiktatja a kamerákat. Jó, több felé lehet menni. Ki akar tőlem és mi? Snake, it's me. What's wrong? It's me, Mario! Find a good place to hide. Yeah, thanks to the stealth gear. It looks like they've finished getting Metal Gear ready. How do you know that? I overheard them talking. Where are you now? Right in front of Metal Gear, but it's strange. What is? There's nobody here. No guards, nobody patrolling. It's too quiet. Maybe because they're all ready. They said they even input the PAL codes. What should I do? All we can do is use the override system that President Baker told you about. But I've only got one of the 3 keys, and besides that, like Ocelot said, there's some trick to using the keys. Leave it to me. You got some kind of plan? Well, I'm in the computer room right now. I'm trying to access Baker's private files. Baker's files? Akkor csak megold Don't valami you need a távolról. password? Of course, but there are ways. Are you a hacker? Ő minden. That describes me pretty well. Does it look like you can get in? I don't know yet. I'll give it a try. I'm counting on you. Jó, hát akkor nézzük meg a másik irányt is. Akkor szerintem ott kell felmászni a létre. Ezt remélem, hogy itt van még valami plusz loot. Hát ott kamera van, meg lehet lemenni a vízbe. Jó, hát akkor... Catch! Legyen idő visszafutni, mert akkor nézem, hogy fel tudok-e mászni, mert biztos, hogy a vízbe is le lehet menni. Csak nem tudom, melyik az irány. Akkor menjünk fel, mint a vitézek a csatára. Csak tudod használni, azt nem? Olyan vagány vagy félkézzel tartva a granyót. Hát szép. Nem hiába edzett katonák vagyunk. Ilyen gránátot még jamming. Figyelj! Fú, de megijedtem ettől, azt hittem, hogy itt valami van. De várj, ide be tudok menni. Snake, it's me again. Igen? How's it going? Not bad. I just got past his 3rd security level. He was a Oh, pretty careful guy. Itt a játszana, a harmadik pályán vagyok. I never met a system I couldn't bust into. Okay, keep trying. Na, akkor még a trying. És a karika.
vagányú futkosok itt, szerintem mindjárt rálő valami kamera. Körbe kéne nézni valami lencsével, hogy... Stinger, van itt minden, mint a bucsúban. Hát akkor most már csak a tetejére kell menni, nem? Ez nem ajtó. És mindig a karika. Snake, What's up, Doc? I did it! You got past security? Bingo! Great. So what do you got? I accessed the confidential Metal Gear file. So what about the PAL override system that Baker talked about? I haven't found it yet. That's what I need to know. But Snake, I found something else. Micsoda? What? The secret behind the new nuclear weapon. Just as I thought, the nuclear warhead is designed to be fired from the railgun like a projectile. It doesn't use fuel, so it isn't considered a missile. That way it can get around all sorts of international treaties. Pretty sneaky. Yes, but effective. And that's not even the scariest thing about this weapon. Oh, I can't wait to hear this. It's a stealth weapon. You mean it won't show up on radar? Yeah. The truth is, they've been working on a stealth missile since the late Hát mondjuk, hogy 70s. egy ilyet Why kilőnének, weren't azt they nem able is to tudnak, nem is develop one látják. until now? Because of the missile rocket propulsion system, it would be picked up by enemy satellites. Oh yeah, that makes sense. But unlike a missile, the railgun doesn't burn any propellant, so it can't be detected by any current ballistic missile detection systems. An invisible nuclear warhead. Totally impossible to intercept. And on top of that, it's got a surface-piercing warhead designed to penetrate hardened underground bases. Yeah, we learned that lesson in the Gulf War. This thing could mean the end of the world. It's the ultimate weapon. And from a Ezt political meg kell point of view, állítani. it De mondjuk, avoids hogyha megvannak a the tervek, problem simán of tudnak vele újat nuclear csinálni, nem? inspections. Colonel, is this true? Are you listening? I'm listening. If word of this got out, it could delay the signing of the START 3 treaty and cause a huge international incident. Yeah, it would be nasty. És akkor most gondolom egyébként, hogy IRL mi van, az, hogy egy helyben állunk ott azon a tankon, és beszélgetünk, távolról néz valaki. I'm sorry. You changed, Colonel. I won't make any excuses. Snake, listen to me. This new nuclear weapon, it's never actually been tested, only simulated. You mean they ran a computer model? Yeah, that's why they were conducting this exercise. They needed to get actual experimental data to back up the simulation. What were the results of the exercise? It looks like it went better than they hoped for, but I can't find the data anywhere on this network. You'd think the data as important as that would be carefully recorded. It was. President Baker gave me an optical disc with all of the test data. What? Do you still have it? No, Ocelot took it from me. The terrorists have replaced the dummy warhead with a real Igen, warhead. Ocelot él még egyedül. Once they input the detonation codes, they should be ready to launch. So you think they can do it? Well, the dummy warhead was designed to be identical to the real thing, so I think so. Did you find out how to override it yet? Not yet. It must be in a separate file. Right now I'm looking through all of Baker's personal files. We're counting on you. Na hát akkor nyálazz át a fájlokat. Jó, hát akkor... Mivel ide nem tudtunk menni, ezért menjünk itt le. Eddig tudok ezzel itt jutni. Ó. Oké. Shit. Ez aztán a lopakodásnak a... Jó, ölj meg! Remélem jó helyen van a mentés. Olyan vagányú futkosok itt. Jó, van, hallott vagyok. Mondjuk biztos lett volna még HP-m. Mondjuk akkor a sniperrel kilövöm távolról. Ó, hogy...
Na, amit tudunk biztosan, hogy itt biztos, hogy nincsen kamera, meg jarta, meg semmi. Aki azzal tölti az idejét, hogy engem levadásszon. De akkor mégsem igaz az, hogy nincsenek itt security guardok. Vannak, csak... igen, vissza. Viszont akkor ki is lehet ide váltani, ezt el lehet tenni. És akkor majd kilőni azt, amikor odaérünk. Nem akarom tudni, hogy hányan vannak, vagy hogy hol vett pontosan észre, amikor már felmentem. Nem akarom fel... Olyan helyen kéne csinálni itt az automatikus mentést, ahol nem beszélnek ennyit. Na, most jött be az ezredes. Hát, izomlázat kap az ujjam. Viszont akkor biztos, hogy erre. Még Nikitába is ki lehet lőni, de hogyha én ezt a Metal Gear-t fogom lövöldözni, akkor... És voltak többen? Akkor már itt nézegettek kamera. Jó, ez egy szerencsétlen volt. Nézzük a szkópot inkább. Senki. Oké. Lehet, hogy ezen a jó taktika az, hogy bizonyos időközönként elővenni ezt körbenézni. Ki akar még mondani valamit? Snake! Did you find it? No, I haven't found out about the override system yet, but I found Baker's ulterior motive. He's just looking to get rich, isn't he? Well, that's part of it. Arms Tech is in much worse financial trouble than I thought. I know they lost their bid to make the next generation fighter jet. That plus the reduction in SDI spending. It looks like there was even some talk of a hostile takeover. Everything was riding on this project, I guess. And it looks like we were paying a lot of bribe money to the DARPA chief. Bribe money, huh? Yeah, and Baker was a big proponent of the nuclear deterrent theory. I see. So anyway, what about the override? Just give me a little bit longer. Uh-oh. Did you find the... Ezt akartam elnyomni. Még egyszer nem szeretném meghallgatni. Oda kell menni. Véleményem szerint. Ja. Pedig azt hittem, milyen frankó lenne, hogyha bepattannánk ebbe a nagy gépszörnyetekbe. Akkor bementem. Igen. Okay, I've entered the PAL codes and disengaged the safety device. We can launch anytime. There's still no response from Washington. Akkor nem halt? It looks like we'll have to show them that we mean business. Should I set it for Cherniton, Russia? No, there's been a change. Tényleg a The new csókának kéne target is segítőkezet lot more adni. China. Why, boss? I'm sure neither you nor Mr. Golukovich would really like to see a nuclear bomb dropped on your motherland, right? Liquid. But why? There's nothing there. Wrong. It's a nuclear test site. A nuclear test site? If we nuke a major population center, the game's over. But a nuclear explosion at a test site can still be concealed from the public. Meanwhile, Washington will be worried about the retaliatory strike from China. That'll probably mean top-secret talks between both countries' leaders.
Of course. And in the process, the president will be forced to divulge the existence of a new and highly destabilizing nuclear weapon to the Chinese. What do you think that will do to the US's reputation? Or the president's? And with the CTBT, that means that China and India. I see. Yes. When the other countries hear about Jó, hogy this elmagyarázzák ilyenkor a tervet, they'll mindig all az, hogy want to meghalljuk. contact us. Washington won't be very happy when we start selling their own system to the highest bidders. Yes, the president will break. He will give in to our demands. Big Boss's DNA and $1 billion. $1 billion? That money will be used to cure our genome soldiers as well. I'm also including the Fox dye vaccine in our demands. Fox dye. It killed Octopus and the Armstech president. So it's true that it affects older people first. Mantis might not have been affected because he wore a mask. Wolf wasn't infected either. Perhaps due to those tranquilizers she always took. Something to do with the adrenaline level in the blood. Or maybe it's just because this Fox dye was still experimental and they haven't worked out all the bugs yet. In any case, have you heard from your friend, Colonel Sergei Golukovich, at the Spetsnaz? He still has doubts about the ability of Metal Gear. He said we can talk after Metal Gear's test launch is successful. Ezt nem fogjuk engedni. Very prudent man. There's nothing to worry about. The Colonel wants Metal Gear and a new nuclear weapon so bad he can taste it. If Russia wants to regain its position as a military superpower, they need to reinforce their nuclear arsenal. They need a nuclear weapon that can't be intercepted. Metal Gear will allow them to gain first strike capability over the rest of the world. Their regular army is in shambles, and they think they can restore their country's military power with nuclear weapons? Golukovich, he's no warrior. He's a politician. But he's the one who gave us the Őket hind. nem bántja a and most kamera, of our pedig other látja, heavy hogy firepower. pörög fölötte. He's got over 1,000 soldiers under his command. If we join forces, we could put up quite a resistance here. Since Mantis died, the genome soldiers' brainwashing has started to wear off. I'm worried about the men's morale. An alliance with the Russians would boost that as well. What are you saying? We're not going anywhere. We're going to dig in here. We could still escape. We've got the most powerful weapon ever made, and we're about to ally with Golukovich's forces. Are you going to fight the whole world? And what's wrong with that? We can launch a nuclear warhead at any target on this planet. A nuclear Komolható warhead, távja. invisible to radar. And on top of that, this base is full of spare nuclear warheads. Once we get the DNA and the money, the world will be ours. What about your promise to Colonel Golukovich? I have no interest in the revival of Mother Russia. You're not thinking of reviving Big Boss's dream. From today, call this place Outer Heaven. Düm, düm, düm. Big Boss's dream. But boss, you're not worried about the PAL being overridden. If the code is in it again, it'll be deactivated. No need to worry. The DARPA chief and the Armstech president are both dead. Does Snake know how the override system works? You interrogated him, don't you know? He didn't have any keys on him. Good. Then no one can stop Metal Gear now. By the Kivétel way, Otakon. what should we do with that woman? Want me to kill her? Let her live. She's Campbell's niece, and Snake cares for her. We'll keep her as our ace in the hole. Meryl, she's alive. És ezt nem fogja hallani senki, hogy ő beszélget a kolonellel? Snake, I found Baker's top secret files. Great job. How's it going there? They've finished Inkább inputting the suttoghatnak, PAL nem? codes. So how do we deactivate them? Okay, you see the override system that the president was talking about. It can also be used to input the detonation codes. You see, if you insert the keys when the warhead is active, you deactivate it. And if you insert them when it's inactive, it becomes activated. And you can only use the keys once. Only once, huh? Yeah, you better get started. We don't have much time. But it takes 3 keys, right? I've only got 1 of them. Hold on a minute. You see, that's the trick. You already have all 3 keys. What are you talking about? The card key is made of a shape memory alloy.
shape memory alloy. Yes. It's a material that changes shape at different temperatures. The key is made out of it. This card key? Yeah. The card key changes shape at different temperatures. Oh! So this key is actually 3 keys in one. Clever. Jó, akkor meg van oldva a 3 Can you kulcs. see the input terminals in the center of the control room? I see them. Those 3 laptop terminals are for the emergency input. There should be a symbol on each screen. Each symbol corresponds to a different key. Input the keys in order from left to right. A sárgától a Left goes piros. for the room temperature key. See the symbol? Okay. Next to that goes the low Az a V. temperature key. The one on the right is the high temperature key. Meg a Z. Okay, I got it. First, I Az change the shape of E, the card, Z. and then I input them in order, right? That's right. All you do is insert the card keys. After you insert the key into the module, a hard disk reads the information contained on it. Once you've finished with all 3 terminals, the code input process is complete. Jó, But aztán here's the hogy? thing. You can only use the key 3 times. It's an emergency system. It's only meant to be used once. The world is riding on that key, Snake. Who's that? Damn! Uh-oh. The key fell in the drainage ditch. Az aztán jól repült. This is bulletproof glass. There's no way in. I'll enjoy watching you die. Fuck. Snake, you've got to get that key. És hova az Isten esett? Vissza az aljára az egész hol bele vansznak? Akartam mondani, remélem hívnak riadót. Persze, hogy hívnak videó. Videó? Vagytok egy hányan. Muszáj vagyok, hogy... Jó, és hogyha lementünk itt. Hallak ám? Hova az Istenbe esett? Na jó, itt legalább nyugodtság van. Lehet lemenni. Hol van nagyjából a fönt? Ezt kéne kideríteni. Azért eléggé hamar elvesztették, hál' Istennek, az érdeklődésüket szerint személyem irányába. Nem baj ez. Valahova ide eshetett, nem? Ó. Akkor most oda lemegyünk a vízbe. Ó. Sok minden volt itt. Milyen sav. Jó. Jó, de ez már fáj. Hát itt jöttem be.
Kurkőbe volt rakva a robbanóval. What's wrong? Snake! Shit. És eddig hogy nem volt szerencsém ebbe belépni? De jó, nagyot lerobbantott. Nem, tervál. Így aztán szúrjam ki. Ajaj! Túl messzire megyek. Ezt nem itt kellett volna? Hopp, gyorsabban, gyorsabban. Ó, hogy még itt a vízben vannak eldugva cuccok. Megvan a kulcs. Stabil a kezem. Itt a... Azon gondolkodok, hogy hol látok. Nem. Te van. Vagy látom ezeket nem. Ez mi? Mitől robbanok fel? De ugye full HP-t leszedi. Viszont akkor jól gondoltam azt, hogy hova esik mi. Ezt a bombát nem értem. Na várjál, most hol van a kulcs? Irányításokkal vannak bajom. Igen, most az egyértelmű az, hogy nem találtam meg a kulcsot. De nem lett meg a kulcs. Nincs csak idő. Itt lehet lemenni ide. De menjék itt el! De ezek azt, amit keresek, az nincs itt. Megvan a kulcs.
most húzzunk. Egy random robbanó. De hát, hogyha innen elmegyek, már nem. Na, messzá. Csak nem robbanok fel. Na de már nem, nincs idő. Azért nem értem, hogy ha fent vagyok, akkor sniperrel le kell szednem azt, akit üldöztek, vagy nem tudom, hogy eltűntek-e. Viszont, hogyha az bulletproof üveg. Akkor hogy megyek én oda be? Ha, ott voltak. Hol van az a szerencsétlen? Ó, hát nem látok. Az nem jó. Nem hát. Itt meg most kevés HP van. De melyik hülye nyitotta ki az ajtót miután? Na mindegy. Ez kellemetlen. Kulcs. Először az E. PAL code number 1, confirmed. Awaiting PAL code number 2. Okay, that takes care of PAL code number 1. Now, PAL number 2. Okay. Freeze the key. Let's freeze the key. Is that the wrong one? Nem, biztos, hogy... Ó, hogy... Van gázmaszkom. És ha dobok egy ilyet, akkor ez így lekapcsol? Nem prong van, az tuti, csak valamivel le kéne fagyasztani. Na. Hívjuk ott a kont. Milyen fagyasztom le? No response. Akkor...
arról kamputta izéna. Azt mondja, freeze the card key. Itt akkor temperature-re kéne játszani. Jó, az lement. Okay. Key is wrong? Nem hiszem, hogy wrong. Mert hogyha nem erre néz. Wrong key. Nem wrong, csak a temperature-re kell játszani. Van az lesz a hideg, az meg a nagyon meleg. Hogyan cseszhetem ennek a hőmérsékletét? Most nem tudom felhívni? Next, you've got to cool the card key. Where should I do that? Igen. This is Alaska. Go outside. It's cold everywhere. But you're close to the warehouse where you fought Raven, right? That place is right in the middle of the permafrost layer, and there's no heater either. That key is actually an IC card. Its connector pins and main body are made of a shape memory alloy. It's designed so that unless it's been changed to the correct shape, it won't be recognized by the PAL code input terminal in the control room, and the detonation code won't be entered. Akkor több megoldás is van. Itt biztonságban vagyok. És az, hogy a pinekkel hogyan szórakozzak. Van itt valaki? Van, hát. És szerintem erre jön. Nikitát nem lehet használni. Ó, pedig örömmel tenném. Hoppá! Ó, az anyádat! Shit! Fekelhettél volna! Akkor már le kell feküdni a sniper lövéshez. Ne lássak semmit. Egyenesen állja már! Snake, de basszál fő! Hát ezt valahol eltaláltam, maradjunk annyiba. Nem is
És látom a testét. Na várjál, hát jön fel még egyszer, mert azért az nincs közel. Next, you've got to cool the card key. You're close to the warehouse where you fought Raven, right? That place is right in the middle of the permafrost layer, and there's no heater either. Csak vissza kell mászni. Karikával mászok. Vajon lent vannak HP-k? Na még egy szint, az tuti van. Nem rakatom be egy hideg vízbe. Milyen messze vagyunk? Nem, most nem megyünk ott le. Míg ahhoz képest még sincs olyan sok idő, vagyis hogy na, eléggé sok idő van, mert itt ráérünk futkosni. Ez kellemetlen, de működik. Ha oda másztunk, biztos leesné. Na, itt hideg van. Ez rossz gomb. Na jó, ott akkor itt vagyok. Next, you've got to cool the card key. You're close to the warehouse where you fought Raven, right? Pontosan. That place is right in the middle of the permafrost layer, and there's no heater either. Na jó, ezt már nem akartam megnyomni. És hogy hűtöm le? Hát nem itt. Hát van egy olyan érzésem, hogy ezzel nem hűtöttem semmit. Vagy csak elég az, hogyha itt fektettem? Ah. Falat nézd. Ezek gyanúsak nekem. Akkor az csak design. És itt világít. Károgni azt tudna. Tettem egy nagyon durva tiszteletkört. Nem tudom letenni a földre. Itt esetleg valahova. Legalább van
szép, hogy a madarai itt maradtak. Tehát ezzel vissza tudom magamat küldeni, de annak olyan sok értelme nincs. Mire nem jövök rá? Le vagy hűtve? Le van hűtve, balra. Csak ennyi volt, hogy ide jöttem? Most már alkalmas a vére, jó? Akkor meg vagyunk. Nehogy leesse. Push, forrest! Na akkor most a másik nagy kérdés, hogyan fogjuk felmelegíteni? Ezt ugyanúgy vissza kell mennem, és akkor a lángszóró-szerűséget fogom csesztetni. Van itt még hülye, akit le kell lőni, vagy nincs? That's the big question. Mondjam, hogy tetején körbenézek majd távcsővel. Tessék mászni! Ilyen radaromat meggemmelik. Adjál Google-t. Ott van. Gondolkodok, hogy innen így... Beadta! Az a lényeg, beadta. Kelj fel és járj! HP dobott? Kamerákra majd figyeljünk. Eltűnt? Mindegy. Akkor most... Akkor szerencsém volt az előbb? Már ugyebár eszembe itt is néz. Hit akkor csak így össze kell dörzsölnöm, és akkor megmelegszik, vagy... Pal code number 2. Next comes pal number 3. Igen, Warm the key. És hogyan melegítem fel? Mondjad, okoska. Somewhere warm? What about the blast furnace? But the problem is, if you go through a cold place on the way back, the card key might change shape. You need to hurry on the way back. Hova? Somewhere warm?
What about the blast furnace? But the problem is, if you go through a cold place on the way back, the card key might change shape. You need to hurry on the way back. Egyel tovább kell menni. És futni kell, mint hogyha nem lenne holnap. Azt jó helyre dobtuk. És akkor megint itt lesz az a szerencsétlen. Mert mindig visszajön. De megvakultál, öcsi. Hát, ha jön innen is valami hülye. Oké. Azon gondolkodok, hogy ameddig oda eljutottam. Jaj, fel kell liftezni. De mondjuk, hogyha leérek és már azt mondja neki, hogy hopp, így hideg van, de nem tudom meleg helyre rakni, mondjuk a hasamhoz. Vagy oda a lábam közé ott a combomhoz, amúgy is mozgok. Ott csak összesúrlódik, nem? Az nem tudom, mire felvesszük. Ez meg rossz. Bocsi. De jó, hogy új irányba kezdtem el futni, nem a másikba. Ó, hogy... HP csak nem hagyunk hátra. Na mondjuk ilyeneket nem csináltok, hogy felmelegítettem a kártyát. Micsoda? Szórakozó. Jó már. Képernyőbe belőnek? Hát de haver, hát... Mondjuk, ez így nem fair. Nem ezt akarom. What was that noise? Csak tudnám, hol az ajtó. Az ajtó. Na ezt már nem tehetem meg. Aztán. Hát de hogyha már itt jövök, ez le fog hűlni, nem?
Hát mindjárt kiderül, hogyha oda megyek a meleghez, ahova gondolom. Akkor mi történik a kártyával? Oj, remélem, hogy nem jönnek itt ilyen idióták most már. Ez probléma lenne, hogyha újra leugran a 4 darab ninja. Snake, it's about Naomi Hunter. Then you should talk to the Colonel. He's looking into it. Turn your monitor off. Okay, it's off. No one else can hear us. Go ahead. Sorry, but I didn't want the Colonel to hear. Okay, so what's up? I've got a good friend in the Pentagon. Yeah? He's the one who told me about it. It looks like the DIA recently developed a new type of assassination weapon. An assassination weapon? Snake, have you ever heard of something called fox dye? No. Fox dye. Liquid and the others were talking about it. Yeah. It's some kind of virus that targets specific people. I don't know all the details, but... What are you trying to say? It's too similar. What is? The cause of death. Didn't the Arms Tech president and the DARPA chief, I mean, Decoy Octopus, die of something that looked like a heart attack? Yeah. Well, apparently, fox dye kills its victims by simulating a heart attack. No. You're telling me that Naomi was behind it? Snake, try to remember. Did Naomi give you some kind of injection? The nanomachines. She was in the best position to have done it, but I don't know what her motive was. Does the Colonel know? I'm not sure. But he still hasn't questioned her. Okay, I'll ask him myself. Colonel, what's new with the Naomi situation? I just placed Naomi under arrest. Arrest? She was sending coded messages towards the Alaskan base. I didn't want to believe it, but she must be working with the terrorists. Are you sure? I'm afraid so. She's being interrogated now. What kind of interrogation? Well, I'd like to avoid the rough stuff, but we don't even have any sodium pentothal here. Call me if you find out anything. So it's true, isn't it? Naomi, I can't believe it. That means the fox dye vaccine must be around somewhere. Listen, I've got bigger things to worry about. But Snake, you might be infected too, you know. All I can do is leave it up to the Colonel. Ha most azzal kezdünk el foglalkozni, azt, hogy mi vagyunk beolvasztva, akkor elindul a harmadik világháború. Tehát most nem tehetem meg, hogy azon aggódjam, hogy mit adtak be nekem, vagy mit nem. Ó, ott magasban van valami. Egy olyan dolog, ami hogyha oda megyek, biztos, hogy leesek. 2 lift volt, nem? Akna van. Elfelejtettem. És ez jammelve van. Puty. Tényleg 2 lift volt fel. Engem valami hívás? Ja, itt nincsen jammelve semmi, mert látom azt, hogy egy négyzet megy feljebb. Na jó, itt akkor legalább haladunk. És itt voltak lootok. Nem tudom már mik. Ja, meg ott volt egy HP, arra is emlékszem, amire mindig beleestem.
És azt mondtam, hogy nem éri meg. Hát, ha itt van még HP. Panasz. Nem HP. Fullon vagyok. Annyi lőfegyvert ad, hogy... Panasz. Szerintem ennyire nincs is szükségem. Még hogyha mindegyiket fognám és lelőném, még akkor se. Hiába életnek újra. Ezért nem fog kinyílni. De! Ugye nem kell kártya tényleg. Hol van az a kulcs? Igen, már most megvan. So Naomi's a spy, just like I... Jó van, nem téged akartalak. Nem az utolsót hív vissza, hanem azt hív, akire gondolok. Naomi's an enemy spy? I can't believe it. I don't want to believe it either, but... Snake, leave it to Colonel Campbell. You've got to concentrate on re-inputting that detonation code. You're right. Ezért itt alak. Na, Somewhere warm? What about the blast furnace? But the problem is, if you go through a cold place on the way back, the card keep... ja. Telefonálni. Ja, felfelé telefonálni. Somewhere warm? Ja, már Wormnál vagyok. What can I do for you, Snake? Téged bírlak. Snake, Oh shit. Semmit. Viszont most már biztos, hogy meleg a kártya. És ez tényleg HP. Hányszor haltam meg itt a HP miatt? Na, hol volt a mentés? Nem éri meg. What's wrong? Snake, Semmi, csak felrúgtam a pacskát. Itt nagyon forró, ugye? Pontra. Nekem piros kell.
gépet. Arra akarok rájönni, azt, hogy hova kell nekem rakni mit. És te honnan jöttél? Téged legalább láttalak. Az jó. Kelj fel, Smanyek! Biztos, hogy itt kell valamit csinálni. Igen, már most már ez a kártya, ez nem kék. Hanem sárga. Adjál szkopot. Mi nem látom, ott a szkop. Csak lelőném ezzel. Nem a Stingerre. Ó, de olyan helyekre tudod letenni a kis tested. Ezen a létre. Ez a lenti rész lesz. Ó, hogy feljebb nem tudsz nézni te. Baj, hogy azt ide nem szedem. Jössz te lefele? Nagyon lefele is. Ó. Ennyire jött, nem jössz le, mi? Hát nem. Ezzel nem megyek sokra. Tudod mit, hadd szórakozzak egy kicsit. Arcomba robbant. Akkor Nikitával nem lehet. Mondott meg. What can I do for you, Snake? Ott vagyok, ahol kell. Naomi's an enemy spot. Ja.
Ja. Looks like you changed the shape correctly. The last card key goes in the far right terminal in the control room. But be careful. If you're in a cold place for too long, it'll change back to its original shape. You need to hurry. Looks like you changed the shape correctly. The last card key goes in the far right. Micsoda, most már jó? Hogy? Ezek mitől lett most piros? Akkor fussunk, mint hogyha nem lenne holnap. Kell akkor nekem most az, hogy ne lásson a kamera, aztán utána meg azt, hogy vakítsam ezeket a parasztokat meg. Csak ne dobjon le senkit. Nem tudok mozdulni. Kell ez. Igen. Most ránézünk. Itt lesz veszélyes. Még ez jó. Ezt kell. Befutunk, eldobjuk. Nem érdekel, mint hogyha nem lenne holnap, és túlfutunk ezen a nagyon hideg területen. Az oda be tudunk menni elvileg az ajtóval, nagyjából szembe van, vagy jobbra is el, vagy balra is. Azt majd mindjárt kiderül. Ja, nem, ott látni fogom, amit látni kell. De lehetne egy picit gyorsabb, szerintem. Hát még jók vagyunk. De már látom a leheletemet. Hogy de jó, hogy... Snake, can you hear me? It's Naomi. Naomi? What the hell? Campbell and the others are busy right now. I'm on a different codec. Naomi, is what the Colonel says true? Yes, but not everything I said was a lie. Who are you? I don't know myself. I don't know my real name or even what my parents looked like. I bought all my identification. But my reason for getting into genetics was true. Because you want to know yourself, right? That's right. I want to know where I came from. My age, my race, anything. Naomi. I was found in Rhodesia sometime in the 80s. A dirty little orphan. Rhodesia? What's now known as Zimbabwe? Yes. Rhodesia was owned by England until 1965, and there were lots of Indian laborers around. That's probably where I got my skin color from, but I'm not even sure about that. Naomi, you're too worried about the past. Isn't it enough to understand who you are now? Understand who I am now? Why should I? No one else tries to understand me. I was alone for so long. Until I met my big brother. And him. Your big brother? Yes. Frank Yeager. What? He was a young soldier when he picked me up near the Zambezi River.
I was half dead from starvation and he shared his Az volt a rations ninja, with me. akit szétkaszaboltunk, vagy szétvertünk. Yes. Frank Yeager. The man who you destroyed was my brother and my only family. Asszal ügy. No. Gray Fox? We survived that hell together, Frank and I. He protected me. He's my one connection. The only connection I have to my past. And he brought you back to America? No. I was in Mozambique when he came. Who was he? Big You mean Boss. Big Boss? Yes. He brought us to this land of freedom, this America. And then he and my brother went back to Africa to continue the war. Ha, nem is értem. And that's when it happened. You killed my benefactor and sent my brother home a cripple. I vowed revenge and joined Foxhound. I knew it was my best chance to meet you, and I prayed for the day that I would. So, were your prayers answered? Yes. I waited 2 long years. To kill me? Is that all you cared about? Yes. That's right. Hú, de egyszerű 2 vagy. years. You were all I thought about for 2 long years. Like some kind of twisted obsession. Do you still hate me? Not exactly. I was partly wrong about you. What about Liquid and the others? I'll have my revenge on them too. Naomi, you didn't kill that doctor too, did you? The one that used Gray Fox for his genome experiments? Dr. Clark? No. That was my brother. Afterwards, I covered it up and helped him hide out. So that ninja, I mean Gray Fox, he's come here to kill me? I don't think so. I think he just came here to fight you. Hát I igen, már nem wasn't sure úgy before, nézett but ki. now I think I understand. A final battle with you. That's all he lives for. I'm sure of it. Fox. No. Naomi, tell me something. About Fox Die? Fox Die is a type of retrovirus that targets and kills only specific people. First, it infects the macrophages in the victim's body. Fox Die contains smart enzymes created through protein engineering. They're programmed to respond to specific genetic patterns in the cells. Those enzymes recognize the target's DNA? Right. They respond by becoming active and using the Tehát hiába macrophages adják that be begin bárkinek, nem creating mindenki TNF támadnak. epsilon. Huh? It's a type of cytokine, a peptide which causes cells to die. The TNF epsilon is carried along the bloodstream to the heart, where they attach to the TNF receptors in the heart cells. And then they cause a heart attack? The heart cells suffer a shock and undergo an extreme apoptosis. Then, the victim dies. Apoptosis? You mean the heart cells commit suicide? Naomi, What? you must have programmed that thing to kill me too, right? Hát Do I akkor still igen. have time? Naomi, I don't blame you for wanting me dead, but I can't go yet. I still have a job to do. Listen, Snake. I'm not the one who made the decision to use Fox Die. Huh? You weren't. No. You were injected with Fox Die as a part of this operation. Ó, I just wanted to let you know that. hát akkor azt a koronel az ezredes It's adta not be. the whole truth. Huh? The real thing I wanted to tell you was... Snake, Hey, what are you doing? Snake! Kapja! Naomi! Snake, I can't allow Naomi to make any more unauthorized transmissions. What? Naomi's been removed from this operation. What happened to Naomi? What did she mean when she said that Fox Die was a part of this operation? Colonel, let me talk to her. I won't. She's under arrest. De ahhoz képest eléggé lazán tudod beszélgetni. Snake, there's no time for that. Right now, your job is to stop Metal Gear. Okay, Snake? Hát akkor fussunk. Ja.
Nem bízok abba a kártyába, az inkább csekkolom. Ez kell. Remélem nem lesznek ott azok a paparasztok. Aztán, jó. Nincs időm, nincs időm. Azt hittem, megszopattam magam. De amúgy simán végig tudtam úgy futni, hogy nem dobálok semmit. Az volt az mi? De jó. Kell a kártya, mert nem tudok oda menni az ajtó. Bum. De remélem, hogy itt nem várnak rám. De, az egy hülye. Istenem, de kitartó az is. Ja, most már nem fog kihűlni szerintem. Mindegy, felélek, hogyha még piros, akkor mentek egyet, mert nem akarom, hogy itt a fejénél legyen az, hogy valamit vissza kell tölteni, vagy meghalni. Ez eléggé szépen vagyok. Kell még piros. Mailing barátnőm. Snake, Naomi's under arrest. What the hell is happening over there? What's the Colonel thinking? Campbell is... I'm sorry, I can't say anymore. But please believe me, I'm here to help you until the end. Azt tudom, te jó fej vagy. Please, Nick, don't give up. Hát, nem akarom feladni. Hol van a Google? De legjobb helyen tudok. Hol van, bazd meg? Semmi. Nem kell itt aggódni, futni kell. Jó, ez még piros. A kamerákat el kell intézni. Össze-vissza nyomogatom. Jó, de hál' Istennek ezt az elektrotechnikai készüléket nem tette tönkre. Palcode number 3 confirmed. Palcode entry complete. Melegnek kell lenni a kártyának. Activated. No, why? Detonation. Launch. I
deactivated it. Hát nem úgy néz ki. Thank you, Snake. Now the detonation code is completed. Nothing can stop Metal Gear now. Master, what's going on? You found the key, and even activated the warhead for us too. I really must express my gratitude. Sorry to have involved you in that silly shape memory alloy business. What are you talking about? We weren't able to learn the DARPA chief's code. Even with Mantis' psychic powers, he couldn't read his mind. Then Ocelot accidentally killed him during the interrogation. In other words, we weren't able to launch the nuclear device, and we were all getting a little worried. Without the threat of a nuclear strike, our demands would never be met. What do you mean? Without the detonation codes, we had to find some other way. That's when we decided you might prove useful, Snake. What? First, I thought we might get the information from you, Snake, so I had Decoy Octopus disguise himself as the DARPA chief. Unfortunately, Octopus didn't survive the encounter, thanks to Fox Die. You mean you had this plan from the beginning, just to get me to input the detonation code? Huh? You didn't think you made it this far by yourself, did you? Who the hell are you? In any case, the launch preparations are complete. Once the world glimpses the power of this weapon, the White House will have no choice but to surrender the Fox Die vaccine to me. Their ace in the hole is useless now. Ace in the hole? The Pentagon's plan to use you was already successful in the torture room. Snake, you're the only one who doesn't know. Ah, poor fool. Who are you anyway? I'll tell you everything you want to know if you come with me. Where are you? Very close by. Snake, that's not Master Miller. Campbell, you're too late. Master Miller's body was just discovered at his home. He's been dead for at least 3 days. Basszus. I didn't know because my codec link with Master was cut off. But Mei Ling said his transmission signal was coming jókor mondod, amikor már So beizítottam. who is it? Snake, you've been talking to Me, dear brother. Liquid, how the... You've served your purpose. You may die now. Oké. Még rábaszok egy cigire, hamarabb meghalok. Akkor hogy jutunk ki? Hát a gázmaszba is fogy a... Snake, that's bulletproof glass. You can't break it with an ordinary weapon. Can't you open the security lock here? I'll try. Just hold on for a minute. Egy perc. Jó, de... Mondjuk az az élet. Oxigén nem hiszem, hogy... I hacked into security. Snake, I'm opening the door. Akkor nyissad! Ki volt az a pucér ember ott? Az Liquid? Jó, viszont akkor szerintem most mentés lesz egy mailingnél. Are you hurt, Snake? Nem. És akkor folytatjuk majd a továbbiakat, de szerintem akkor ez már tényleg a végjáték lesz, nem úgy, ahogy pénteken mondtam. De innen már szerintem kifel akkor Liquiddel meg kell harcolni.
for me, Snake. És utána meg szerintem a Metal Gear-re, vagy mind a kettő egybe, az majd kiderül. Meg szerintem sok átvezető lesz. Na köszi szépen, hogy itt voltatok, lehetek jók, sziasztok!